Sziasztok! Hoztam egy újabb videót, egy újabb Chanel termékről, illetve most kettőről, mert kettőt rendeltem. Az egyik az egy ecset, a másik pedig egy rúzs. Hát akkor lássuk, hogy milyen a szokásos doboz. Most kértem a Chanel oldalán ilyen személyre szóló üzenetet is lehet kérni. Épp a kislányommal arról beszéltünk, hogy majd legközelebb rendelünk egyet, és azt fogjuk ráírni, hogy bekaphatod, vagy valami vicces dolgot. Adjatok ötletet, ha van kedvetek, és ha majd megcsináltuk, akkor hozom a videót róla. Aztán a szokásos doboz, ez a dizájnos, ami ilyen szépen kinyílik. Amúgy tök jó, biztos így tárolják ilyen lapokban, akkor nincs benne semmi. A próbatermékekkel a kis szütyő és a két termék. Én már belestem, mielőtt ezt a videót felvettük, és picit meglepő volt nekem, majd mutatom, hogy miért. De kezdjük először a rúzsal, mert abban nem csalódunk, sosem. Ő lenne az, a 168-as árnyalat. Ez is picike, mint a Chanelnél minden, ezt most már kezdem megszokni. A tartóságáról annyit, hogy lecsót ebédeltem, lecsó Chanel rúzs 1-0 a lecsójavára természetesen, tehát hogy nem maradt fenn belőle semmi konkrétan, de nem gond. Aztán itt az ecset, amin egy picit úgy meglepődtem, a nyaraláshoz rendeltem, és arra gondoltam, hogy jó lesz, a mérete még így is meglepett, hogy mennyire pici. Így nyílik az ecset, és akkor így lehet használni. Na most nem tudom, hogy a Chanel miért van annyira oda az ilyen apró ecsetekért, amiket ad a termékeihez, azok is olyan túl picik, nehéz őket használni, majd meglátjuk, hogy ez beválik-e. Utazáshoz abból a szempontból jó lesz, hogy könnyen belefér majd a kis pakkomban. Aztán jöttek a szokásos próbatermékek, a maszkara, a krém, amit én nagyon kedvelek, általában, hogyha lehet választani, akkor ezt a krémet szoktam választani. Illetve most a Chanelnak van egy ilyen újdonsága, hát egyet kibontottam, megmutatom nektek most, még régebben rendeltem, hát mit mondjak, azt írja a papírja, hogy arcra és testre, konkrétan nem tudom, hogy ti láttok-e valamit, mert én semmit. Tehát olyan, mintha nem kentem volna semmit magamra, úgyhogy ez egy jó termék lehet, biztos nem rendelünk. Illetve már kaptam ilyen szempilla spirált, ezt megmutatom nektek, ezt szoktam elvinni magammal, ez tök praktikus, hogy ilyen kis picike jól lehet használni, látjátok, ilyen kis apró. Az egész ilyen pindurka, ez a táskába jól elfér, ennek örülök. Aztán a krémet is megmutatom nektek, hogy milyen a próbakrém. Ez 5 ml, tehát ne valami nagy dologra számítsatok. Ez ekkora, de ezt tényleg kedvelem. Hát köszönöm, hogy megnéztétek velem a videót. Ha kíváncsiak vagytok további videóra, akkor gyertek és nézzétek a csatornámat. Sziasztok!